In Hungary, corruption is not just a statistic, but everyday reality. According to the annual report of Transparency International, Hungary has become the most corrupt member state of the European Union. Compared to 2023, Hungary fell 6 places to 82nd, ranking alongside South Africa, Cuba, and Tanzania. This is not just a number. An organized network reaching from bailiffs to courts and up into politics is destroying families' homes and lives. The housing mafia continues to claim victims. In our first 2 films, we exposed the methods of the Miskolc housing mafia. In this third part, we summarize those findings and present the stories of 2 new victims. We highlight the role of lawyers and judges, especially Csaba Peksany, president of the National Judicial Council, and show that this is not a local case but a nationwide, systemic mafia whose threads lead to the highest circles, including Antal Rogán and his associates. In the Grip of the Mafia. In our first 2 films we showed how the Darab family's properties were unlawfully auctioned and how their eviction was carried out. In the son's case, the auction buyer was Norberto, who in 2022 received a final 2-year suspended prison sentence for fraud and document forgery, and who was pulling the mafia's strings in the background. The parents' property was also unlawfully acquired. The first half share was bought for 9 million forints by Overcapital plc, led by Csaba L. His real estate company Mediator Credit Limited together with Overcapital plc handled both the purchase of secured debts and the financing of buyers, keeping the entire process in his hands. Csaba L acted as both auctioneer and buyer, which under the relevant section of the Civil Code constitutes a conflict of interest, violating the principle of good faith and fair dealing. At this point, András Gyulén N appeared, the mother of restaurant owner Victor N. On May 4, 2023, she purchased the property despite the enforcement being suspended. According to the evidence, not only the bailiffs, Peter Józef Smalc and Beta Lubkovic, were involved in the scheme, but also the police and the chief medical officer of Miskolc, Marian Marchi. Based on available information, Government Commissioner Zoltán Alaskai and State Secretary Zsófia Koncs were also aware of the cases. Real estate agents became part of the process as well. In the presence of police, they unlawfully entered the properties, made recordings, and began advertising them the very next day. Despite the fact that the bailiff had not yet transferred possession of the property to the auction buyer. The events raised the suspicion of trespass under the Criminal Code, as the entry took place without legal grounds or prior notice, and in the presence of police. Photographing and advertising the property also raised concerns of violating personal rights, since possession had not yet been transferred. Service providers who publish such listings without verification may even be complicit. The following phone conversation also supports the couple's claims. Jó napot kívánok, Darabné Gönci Erzsébet vagyok. Jó napot kívánok! Azért telefonálok önnek, mert a Fecskó utca 9 szám alatti tulajdonos vagyok én és a férjem, és 24-én betörés történt az ingatlanba, és annak a betörés ideje alatt készítettek felvételeket, ami alapján rákerült a jófogásra és az a ingatlan.com-ra. Azért szólok önnek... A rendőrség is kint volt, ott volt a rendőrség, úgyhogy én a rendőrség jelenlétében mentem az ingatlanba. Mikor? Nem tudom megmondani. Akkor, amikor ön szerint betörés történt, de nem történt betörés, mert azt a jelenlegi tulajdonossal és a rendőrséggel mentünk be a lakásba. A rendőrség is benn volt a lakásba? Tehát akkor tulajdonképpen birtokbaadás volt? Nézze, én egy ingatlan értékesítő vagyok, én a jelenlegi tulajdonossal beszéltem. Megkérdezhetem, ki a jelenlegi tulajdonosa? Egy idős hölgy. Ott volt egy idős hölgy? Ott volt egy idős hölgy 24-én? Én azt javaslom önnek, hogy húzzon le egy tulajdoni lapot. Ez a Nemzeti Nyomozóiroda vizsgálja, a belügyminisztérium, tehát ez az ügy folyamatban van. A rendőrség kint volt, és azt mondta, hogy elmondta ott a tulajdonosok, aki állítólag tulajdonos, elmondta ott neki, hogy bármi történik az ingatlanba, bűncselekményt követtek el. Akkor most önnek mondott a rendőr igazat, vagy nekem? Én vagyok a tulajdonos, vegyék már fel a kapcsolatot a tulajdonossal. Én értem, csak de ön bűncselekményben vett részt? Csak ön hirdeti ezt a lakást, és akkor volt bent a lakásban, 24-én, amikor a lakást feltörték.
egy tulajdonos, egy vevő, aki megvette ezt a házat, az nem betöréssel megy be a saját házába. Ez az egyik dolog. A birtokbaadás nem történt meg a végrehajtó részéről, ezen kívül minden... Hívják fel, vegyék fel a kapcsolatot a Jó, csak azért mondom el önnek, hogy... De van, mert ön is el akarja adni, és ezért bűncselekmény részese. At that time, an antique dealer was also present, who for 2 days assessed the items in the house and took photographs of family documents, books, and valuables. The prosecution later ordered an on-site inspection during which 54 photographs were taken. However, key witnesses were omitted from the official record, including Dr. Zsuzsa Fist, a legal expert of the Mi Hazánk movement, and an insurance expert present from Granite Insurance linked to István Tiborcs, and also a representative of the police. The transfer at the electricity provider was also carried out unlawfully. This seriously violates the principle of fair procedure. The family tried everything, even turning to the United Nations, but they were rejected. The courts were almost entirely against them. The statute of limitations was suspended. Documents went missing, which is absurd in a court, yet it happened. The existing files were unnumbered, which is also irregular. The following phone conversation speaks for itself. Halló, jó napot kívánok, Darab Ferenc vagyok, Bugykai úr? Én vagyok, jó napot kívánok. Jó napot kívánok. Az a társaság, akik pénteken is már megpróbálták elvinni, kirabolni a házat, azok most ismételten ott vannak. Egy olyan meghatalmazást mutattak a rendőrségre, ami se tanúka senkivel nem volt aláírat. És ezt a rendőrség tisztelettel elfogadta. Ez egy nagyon érdekes rendőrségi hozzáállás. Nyitva a ház és rabol mindenki vissza. Átjáróház lett a házunk. Bugykai úr, ön ebben tisztában van. Miért engedi? Miért engedi? Miért engedi, hogy ez történjen Magyarországon, Miskolcon? Képzelje magát az én helyembe. Képzelje el magát. Én elhiszem, hogy hölgyem, én elhiszem, én mindent elhiszek, viszont azt most már jó lenne tudomásul venni, hogy amíg önök nem pakolnak onnan ki, akkor ez lesz. Hát nem engedi kipakolni. Hát hogy pakoljunk ki, ha nem engedi? Ön eljön nekem oda, hogyha én ott teszek? Nem megyek el, én nem. A kollégája? Amennyiben megbeszélik ezt a másik féllel, annak szépen kipakolnak mindent. De nem lehet vele beszélni, hát ott voltunk. Ott voltunk, a kollégája is ott volt, mondtam, akkor bemegyünk és pakolunk. Ez a tárgyalás, ez a birtokvédelmi tárgyalás, mikor lesz most? A birtokvédelmi tárgyalásról nem tudom, mert a bíróságnak a malmai azok úgy örülnek, ahogy akarnak. Annak a tulajdonosnak, akitől megvásárolta a Németh András Gyuláné, neki nem adta birtokba a végrehajtó, mivel a végrehajtást felfüggesztette a bíróság. Ezt lenyilatkozta a végrehajtó. Ez elévült, lejárt tartozást hajtott végre a Smalc Péter József végrehajtó. Ugye, és most azért törik, zúznak mindent, és rabolnak el mindent, hogy nekünk ne legyen ott bent semmi olyan tulajdonunk, birtokunk, mert ugye jelen esetben önök is azt képviselik, hogy a tulajdonos a Németh András Gyuláné, mert ő oda be van jegyezve. Az, hogy ez teljesen jogtalanul történt, az már egészen másnapra tartozik, azt majd a bíróságra mutogatva majd elhárítja magától a rendőrség. 70 évesek vagyunk, nem elég, hogy a Szeles utcát a dédszülőktől elvették, tőlünk meg elvették a mindenünket, és ebben asszisztálnak. És úgy vagyok 70 évesen, hogy semmi nincs. Tehát a legszebb éveinket, amit dolgoztunk, képzelj el ön, ha majd önnel történne ilyesmi. El tudja képzelni, hogy egyszer csak kiteszik az út... lakásban egyébként, és akkor nem tudnák ezt megoldani. De nem kell ott lakni, hát a gyerekeink is majd, nekünk gyerekeink vannak, unokáink vannak, miért nem lehet az övéké? Hát nyugdíjas évekre szerettünk volna hazamenni, hát képzelj el, hogy azért jöttem ki dolgozni Angliába, hogy tudjam fizetni a hitelt. És a nyugdíjas éveimnek meg haza szerettem volna venni, és megyek haza, és semmim nincs, hanem ilyen bűnözőket segítenek. Hát csodálkozik, hogy az emberek, csodálkozik az ember, hogy felakasztják az emberek magukat, mert tönkre teszik. Elmondjon, mit mondott nekem Viktor, amikor tiszteletes úrral beszélt. Azt mondta, hogy ezeket a szarjékat, amit ő elvisz, a rendőrségnek a felét le kell adni. Érti? Értem. Akkor így nem gondol az ember arra, hogy végülis összejátszanak? Nem tudom, hölgyem erre mit mondani. De tud rá mit mondani,
Nem, mert le is írták, hogy elutasították a feljelentést. Hogy nem merült föl a sikasztás gyanúja. De... Törvények szerint dolgozunk, nem érzelmek szerint. Én rendben van, én ezt megértem. De ha nyilvánosságozom a felvételt... Ez a törvény. Tudja? Akkor mit fognak mondani? Akkor majd lehet, hogy önteszik elő, nem tudom. Nem fenyegessen, hogy engem fognak felelősségre vonni. Nem fenyegetem, én csak elmondtam. Tudja, mit mondtak? Hogy zsebbe van már az ügyészsége, már ez le van zsírozva. Jó, hát... Sőt, még tudja, mit mondtak? Azt mondtak, hogy minket ki fognak innen utasítani Tapolcáról. Ki? Ezek az emberek, akik oda betörnek. Ezek az emberek. Ilyen kapcsolati rendszerük van? Hát az itthoni lakcím és a nem velünk, de lehet, hogy másokkal igen. Én nagyon kérem önt, hogy próbáljon már segíteni, és nekem nem az kell nekem, hogy, hanem az igazság derüljön ki, az igazság, hogy ne vegyenek el mindent, hogy semmim nem lesz. Mi szeretnénk már a végére pontot tennünk ennek a történetnek. De hát ön pontosan tudja, hogy 3 évvel ezelőtt ugyanez volt. Milyen világ van itt? Azt hittem, hogy majd minden jó lesz. Ebbe a rendszerben én hülye. Még 2018-ban a mocskos Fideszre szavaztam, 6,5 órát álltam. De azt hittem, hogy majd ez itt tisztességesen megy minden. Viszont hallásra. The family's case clearly proves that in order to acquire property, the housing mafia operates through repeated violations of almost every rule. It is an extensive system still functioning today, continuously claiming victims. In this film, we present 2 more cases using the same method and the same auction buyer, Norbert O. First, we present the story of Laszlo Dobrosi in Diasztya. He inherited an apartment. Half belongs to him, the other half to his mother, who suffers from dementia and is cared for in a nursing home. The apartment was unlawfully auctioned due to a loan debt. Én Dobrosi László vagyok, egy károsult, aki ez a lakás maffiának nevezett dologba sajnos belecseppentem. Örököltünk egy lakást Miskolc Diósgyőrbe édesapámtól. Elárverezték, ugye igaz, hogy 100 000 forintot fizetünk havonta, de ezt elárverezték, mert az olyan emberekre hajtanak rá, akik nem tudják fizetni normálisan ugye a lakásukat. Úgy teszik, hogy végrehajtókkal kompromisszumokat kötnek, illetve segítségeket kapnak a végrehajtóktól. Ó, Norbert, amikor az árverésnek vége lett, akkor engem már másnap hívott, hogy adjak egy kulcsot neki azonnal. Szarházi, mindennek elhordott vagyok, és ne gondoljam már, hogy ezt fogja engedni. Az a 160-170 ember van ebbe benne, hogy fogják engedni, hogy én itten ne adjam át a lakást nekik. Hajlandóak visszaadni, vagyis hogy megvásárolhatom tőlük az ingatlan, az árverezési díj plusz 500 000 forintért, tehát megzsarolt egy az egybe. 3-4 hónappal utána fizették ki a vételárat. Tehát akkor egy ilyen csalást követtek el? Hát eleve csalást, és illetve egy pár nap múlva megjelentek itt a háznál, és akkor fúrták ki az árat. Mondja, hogy 2500 lakás van nekik már így szanaszét, és ez mind az édesanyja nevén van, ebből vagy 200-300 lakás. Tehát ezt mindig elajándékozza az édesanyjának, illetve a lakásokra, amit megszereznek, holtig tartó haszonélvezeti jogot bejegyez egyből magának. Itt a miskolci rendőrőrsön nagyon sok olyan ember van, aki segíti ezt a tevékenységet. Ugyanúgy a bíróságon minden, másodfokon mindent megnyernek. Tehát bármit csinálhat az ember, másodfokon olyan ügyvéd bíróhoz kerül, hogy mindent megnyernek ezek az emberek. A rendőröknek egy olyan papírt mutatott, hogy a feltulajdon az ő nevén van. Ugye tudjuk, hogy okirathamisítás miatt van neki ez a felfüggesztett büntetés, hogy mutatta, hogy neki az ő nevén van ez a lakás. Igen ám, de én délután lekértem a tulajdoni lapot, és az édesanyjának a nevén van, tehát itt is már a rendőröknek is hazudott, és egy hamis papírt mutathatott. És a rendőrök elmentek, még egy jegyzőkönyvet se vettek föl. Na, én hívtam a rendőrséget, azt mondták, hogy menjek be vagy a városi rendőrkapitányságra, vagy ide a Diósgyőrire, ahol ez az egész történt. Bementem másnap a Diósgyőri rendőrkapitányságra, hát ők egyből átutasítottak a városra, azt mentem a városi rendőrkapitányságra, és ott nem vették fel szintén a
feljelentésemet, tehát hogy én fel akartam jelenteni, mert ők nem látnak semmit, hogy a rendőrök legalább írtak volna egy pár sort, hogy kint voltak intézkedni, de ennek nyoma nem volt. Átmentem a bíróságra, azt mondták, hogy ez nem hozzájuk tartozik, a rendőrségen lehet feljelentést tenni. Tehát abszolút nem tudja az ember feljelenteni, mert olyan ismerettségük van ezeknek, és annyira támogatják őket, a miskolci rendőröktől kezdve nagyon sok ismerősük van, akkor bírók, ügyvédek, végrehajtók, tehát akkor sajnos így fognak járni, mint én. Norbert O. continuously harassed the victim's lawyer with anonymous calls. The bailiff granted 60 days to pay the purchase price, but here too Norbert O. settled it late, in March 2025. The method is the same. He tries to intimidate the victim through threats. The second case, Gyulas Solosi, is 72 years old. He is a retired electrician living in Topolka, in the house where he was born. The family home on Garambali Street was not an investment, not just another property, it was his life. 72 éve élek itt születtem meg a családi házban. Megjelent egy úr nálam, ott Norbert, hogy az övé az ingatlan. Egy ilyen engedményezési okiratot mutatott nekem, amit a ikertestvérem által írott, amit kétséges, hogy ő írta-e. 1.900.000 forintos adósságom van a testvérem fele, mert átengedményezte neki ezt a jogkört, és hogy azt nekem kell kifizetni. Ha bizonyos időn belül nem tudom kifizetni, akkor egy hónapon belül hajléktalaná tesz. Ezt ő határozottan itt 2 tanú előtt, a lányom és a nőm előtt kijelentette. Egyszerűen fenyegetően lépett fel. Zaklatott, telefonon zaklatott, úgyhogy emiatt le kellett cserélnem a telefont is. Utólag tudtam meg, hogy a édesanyja nevére lett átiratva, elajándékozva. Az ingatlan mafia így működik. Szőlősi Gyula az édesapám, akit ugye ez a bűnöző, ez az orosz Norbert ugye 2021. januárjában megkörnyékezett az ő tudta nélkül. Hívtam a rendőrséget, amint ő meghallotta a rendőrség szót, elég sietős lett neki a távozás. Na most ugye mi hazaértünk, letöltöttük ügyfélkapunk keresztül a tulajdonlapot, ami meglepetésünkre tapasztaltuk, hogy nem orosz Norbert a tulajdonos, hanem orosz Elekné a 2/3 tulajdonos, és ugye mi ekkor polgári pert indítottunk. Ez egy 21-es sztori, a mai napig a földhivataltól semmilyen papírt nem kaptunk, hogy tulajdonos váltás történt az ingatlanban. Tehát a másodfokú ítélet kihirdetése után, amit az ügyvédünk is, illetve az édesapja, meg ketten vitték az ügyet, a Répesi Ádám és az apukája, ő is meglepődött, hogy teljes egészében el lett utasítva a kereset, amit egy Pecsonyi Csaba bíró tárgyalt, aki hát általában hajlik ezekre a dolgokra, hogy megmásítsa a kereseteket. Azt az orosz Norbertet ezt valamilyen szinten feljebb nagyon védik. Valahogy. Norbert O.'s method is almost always the same. He acquires apartments at unlawful auctions in his mother's name, registering a lifelong usufruct for himself, and purchasing them far below market value. He has acquired approximately 200-300 properties this way, despite receiving a final 2-year suspended prison sentence in 2022 for fraud and document forgery. Nevertheless, he remains active and, when necessary, has himself admitted to hospital to avoid punishment. Many people have been deprived of their homes through this method. Most of the victims lost their homes in Miskolc, Kazink-Barsika, and Eger. This is not an isolated case. This is a pattern. This is how what many simply call the housing mafia operates. Beyond a certain point, these cases can no longer be explained by coincidence. What we see is not a series of isolated stories, but the operation of a system. A system that could not exist without lawyers and judges. In Norbert O.'s cases, the same elements appear again and again. There are several known cases where Norbert O. was convicted at first instance, then the cases went to appeal, where, remarkably often, the verdict was changed to an acquittal or the sentence was significantly reduced. In these cases, one name repeatedly appears, Judge Choba Peksany. In proceedings where he acted at the appellate level, the decisions regularly favored Norbert O., his mother, or the legal side representing them.
Csaba Pecsany was later appointed chairman of the National Judicial Council, making him one of the most influential figures in the Hungarian judicial system. According to critics, decisions made by someone in such a position do not only affect individual cases, they also send a message to the entire system. The message that in certain cases the system does not protect the victim. Those involved point to serious irregularities in several proceedings: missing files, unnumbered documents, the enforcement of expired claims, and procedures in which, according to the parties, the fundamental principle of a fair trial was violated. This is not a political question. It is a constitutional one. Article 28 of the Fundamental Law of Hungary states that everyone has the right to a fair trial. When this right is violated, it is not just a single case that collapses, but trust itself. And we cannot ignore one of the most serious corruption scandals of recent years, the Szádal-Volna case. In this case, György Szádal himself spoke about attempts to have judges removed if they did not deliver the appropriate decisions. This clearly shows that the network exists, and that it reaches deeper than many would think. In such a system, the housing mafia does not operate only on the streets. It also operates in courtrooms, often wrapped in the appearance of legality. That is why these cases are not only about Norberto. They are about a larger question: who protects those who no longer have the money or the strength to fight? And at this point another question arises. If all this can happen again and again, if the same methods return, if there are no consequences, then how far do these connections reach? Because a system does not begin with the bailiff, nor with a lawyer, and it does not end at the judge's bench. The real question is, who protects this system from above? And when we begin to search for the answer to that question, we are no longer speaking only about legal cases, but about power. By 2026, it is difficult to say that all of this is merely a series of isolated cases. The stories connect: property cases, enforcement procedures, court decisions, and the political background. For a long time, the Szádal-Volna case appeared to be the peak of this system, but more and more signs suggest that it is only one level of it. The name of Antal Rogán has been mentioned several times. According to publicly released audio recordings, he may have played a role in shaping bailiff appointments and territorial allocations, for example in the Mona district. Várkonyi Péter, ugye ő a Simonnak a csendes társa, és Adallal együtt járt boxolni. Meg ő tulajdonképpen a Rogánnal. Személyes baráti viszonyban vannak. Tehát, hogy nem hiába kapta meg Monort Simon, mert eredetileg az egész Monort akarta Simon megkapni. Csak Gyuri annyira le akarta nyúlni Monort, mert ott 6000-es ügyérkezés volt korábban, hogy hát ugye Rogán miatt nem lehetett, úgyhogy jó, oké, Simon kerüljön Monorra, fogták, eltörték kétfelé, és egy nullás új területtel tessék induljanak. According to witnesses, these appointments could not have happened without Rogán's knowledge. In connection with this system, the names of Zsolt Bohaks, Paul Volna, Laszlo L. Simon and Robert Zigo have also been mentioned. One of the key figures in the story was Ervin Bajko, who as a Crown witness in the Szádal-Volna case saw the functioning of the bailiff network from the inside. In an audio recording he spoke about his fear that, because of his knowledge, he might be pushed aside. His fear proved not to be unfounded. He lost his life in an extremely unusual car accident that still raises questions to this day. The prosecution conducted an investigation, found no manipulation, and closed the case. According to critics, however, this is not a reassuring answer but another sign that the system protects itself. Because what emerges here is not the story of one city, but of a country where the same patterns repeat again and again. The Court of Justice of the European Union has also ruled in several judgments that certain elements of foreign currency-based loan contracts are unfair and may be considered legally void. Körülbelül 20 éve volt, amikor hibás terméknek nevezte a devizahiteleket. Ezt mondta ki most végül is? Igen. Az Európai Unió Bírósága? Igen, hát én azért mondtam, hogy ez hibás termék, mert a 93-ban megfogalmazott európai irányelv szellemiségével és passzusaival ez a termék összeegyezhetetlen volt. Ugyanis annak az irányelvnek az egyik nagyon fontos mondani valója éppen az, hogy az árfolyam kockázatot nem lehet átterhelni a fogyasztóra. Na most ezt világosan most kimondta az Európai Bíróság.
This decision gave hope to hundreds of thousands of families, who for years repaid debts whose legality is questionable. Yet in Hungary, the banks and the Curia still refuse to fully accept these EU decisions. Citing various legal arguments, they slow down, obstruct, or make it impossible for victims to obtain the repayments they are entitled to. Compensation has so far been granted in only a very small number of cases. This creates the impression that when justice collides with the interests of the system, justice is the one that must step back. But can you explain to the viewers why a lawyer is needed for this? If there is such a ruling, then that should be it. The judgment exists. Why should someone have to fight for it, even travel to Kossuth Square from the other side of the country? If there is such a decision, why doesn't it work? Because Hungary is not a rule of law state. Since then, there has been little doubt, especially after the Hungarian Prime Minister openly stated that his Hungary has moved beyond the liberal, meaning freedom-based, political and social order. What he calls a nation-state is, in reality, the consolidation of political power and the conquest of economic power, the artificial creation of a new middle class loyal to the ruling power, built through political tools. In other words, a mafia state, as Balint Magyar already described during the first government of Viktor Orbán, wrapped in national ideology. This network is not one person, not one party, and not one institution. It is a system built on intertwined interests. A system capable of destroying lives, homes, and even the future of an entire country. The real question is not whether this system exists. The real question is how long it will be allowed to continue. Because there is only one thing this system truly fears: recognition, public awareness. The moment when people begin to understand, they are not falling one by one. They are struggling inside the web of a systemic mafia network. And once something is recognized, it can also be broken free from.